Hát nemrégiben sikerült ugye kiépíteni itt a parkolót a kórháznál. Mi a véleményetek erről a mostani állapotról, ami itt fogadott ugye nemrégiben titeket is? Hát szerintem felháborító. Én magam szerint én nem vagyok mozgáskorlátozott, bár most éppen azért jöttünk, mert 6 hete eltört a bokám, úgyhogy most én sántítok, éppen mozgáskorlátozott vagyok, de kártyám nincsen. De ez borzasztó, hogy egyszerűen sehol nem lehet megállni. Tehát én 6 hete úgy jártam ide tolószékkel, hogy a hátsó parkolóból az egész udvaron áttolt a családom a hóesésbe, meg a jégbe, mert egyszerűen nem lehet sehol parkolni, vagy még annyira se, hogy megállni, hogy a betegek bejussanak a kórházba. Úgyhogy ez hogy egyik bejáratát sem megközelíthető a kórháznak, ez nem parkolóhelyről, ez nevetséges. Van 2 bejárata a megyei kórháznak, és sehol nem lehet autóval leparkolni, úgyhogy oda bejussál 100 méteren belül, nem sárban, és az autódból, ezt nem tudom, kitaláltak ide, nem tartom egy olyan jó ötletnek. Hát a betegek helyzetén biztos, mert látszik, hogy ugye olyan rokis parkolók vannak, viszont a látogatóknak és más normál betegeknek nem, mert még egy parkoló itt nagyon elkelne, én szerintem. A hely is adott, úgyhogy egy kis odafigyeléssel biztos kialakítható lenne. Igen, mivel hogy itt a legtöbb parkolóhely, ahogy látjuk, ugye rokkant parkolóhely, és nagyon sokan bejönnek és nem tudnak hol megállni. Tehát ez is talán probléma lehet. Igen, mindenképpen nekünk is pont ez a problémánk, hogy nem tudunk hol megállni. Igazából a probléma tényleg az, hogy itt szinte nem tehát majdnem mind akadálymentes parkoló. Tehát nagyon nehéz megállni itt a kórház környékén. Vagy szabálytalanul áll meg az ember, vagy véletlen talál helyet. Tehát nem igazán jól sikerült, én úgy gondolom, ez a megoldás. Én nem is figyeltem, hogy ott történt-e valami, szerintem ott csak az autók kitaposták azt a részt. Én nem látom itt, hogy valami készülődésben lenne. Szükség lenne pedig szerintem parkolókra. Fizetni nem kell, nagyon sok helyen kell, például Gyulán is. Tehát itt azért elég normális még a körülmény. Igaz, hogy időnként nehéz leparkolni, de ahhoz képest szerintem jó. Hát ez itt mondjuk nem elég csúnya így, de reméljük lesz jobb is. Ön szerint itt lesz változás, hogy ezen a részen, ahova ön mutatott, itt még kialakítanak esetleg majd parkolókat? Itt már nincs hely erre. Szerintem, hát hova? Nem tudnak szerintem. Hát itt oldalt van egy füves, most sáros terület, mert tiszta sár az egész, de talán oda lehetne még. Hát nem tudom, azért zöld is kéne a kórház köré, szerintem.